Múltkor ugye, amikor az elődöntőt találkoztunk, jaj, de ez persze akkor túl lehetett nyilván. Amikor az elődöntőt találkoztunk, ugye akkor árultad el, hogy gyakorlatilag az elmúlt egy évben nem nagyon énekeltél. És valamelyik Ági, már bocsánat, nem tudom, melyik ötök volt, aki hiányolta Viktortól, hogy hozza az opera énekesi múltját és az opera énekesi hátterét, hát most köszönjük szépen, megkaptuk. Jól vagy? Most már jobban vagy? Már hogy jól érezted most magad? Mert a hangokban záró alatt nem azt láttam. Nem, ez egy vicces dolog volt. Hát a dal nem vicces nyilván, de ebben most már jól voltál? Jól érezted magad? Ez az volt, amit begyakoroltunk. Igen. És csináltuk. Aha. Mi pedig nagyon szépen köszönjük. Köszönöm. Én azt láttam, nem ismerjük még egymást, hogy te vagy itt ennek a mai napnak az egyik motorja, nem tudom, hogy tévedek-e. Segíted a többieket, és hallgatnak rád, és megpróbálod összefogni. Mindig is kell, hogy egy ilyen zászlótartó legyen egy csapatban, egy csapatkapitány, vagy valamilyen tiszt, akihez lehet igazodni. De úgy látom, hogy egy ilyen fiú vagy, aki mögé szívesen beállnak, és akivel szívesen énekelnek. Én nagyon örülök, hogy ezt hallottam és láttam, ez egy komoly teljesítmény, főleg egy olyan operai hanggal együtt énekelni, amely egyfelől kihívás is. Amit javasolni és tanácsolni tudok neked, hogy miután olyan magasztos ez a dal, és ez egy igazi világ duett, hogyha megengedsz tőlem egy férfias javaslatot, ne tedd zsebre a kezed a végén. Ezt tudom, hogy már te is megbántad, amikor beletetted. Már az első részben is megpróbáltad, egyáltalán ne tedd bele, egy esetben igen, hogy egy Lucky Gypsy nótát választasz, akkor viszont kötelező. Jó? Egyébként szívből gratulálok, és csak így tovább. Bravo! Köszönöm szépen! A folytatásban Olán Maja következik, Csiki Gergellyel, felkészül Nagy Ágnes, mi meglepő Nagy Magnival. Egyes, kettes. Ja, jó.
hogy az elődöntő után, amikor volt az a bizonyos vonal, tudod, hogy meg kellett húzni, hogy akkor most mi legyen és hogy legyen, és szakadt meg a szívük, én például én voltam az, aki azt mondta, hogy nem lesz döntő nélküled. Nagyon-nagyon szerettem volna, hogyha te itt legyél, és mindenkinek azt mondtam, és erősítsetek meg, hogy te meglepetést fogsz majd hozni ide, és nagyon-nagyon-nagyon kíváncsi vagyok rá, hogy te mit fogsz csinálni a döntővel, úgyhogy csak úgy jelzem, hogy ez én voltam. Másik szeretnék kérni egy Majás pólót, a harmadik pedig, hogy már feliratkoztam a YouTube csatornára, köszönjük szépen! Azt szeretném mondani, hogy nekem is nagyon tetszett, és így volt minden, ahogy mondja a Betty. Sokat hadakoztunk, meg sokat gondolkoztunk, és te megosztottad nagyon a véleményünket egyébként, de én is azt tudom mondani, hogy most a duett után is már fantasztikus, amit csinálsz a színpadon, és nagyon jó a duettársad is, és nem volt se több, se kevesebb egyikőtök se, tehát pont ennyi volt, és pont jó volt, és az egész színpadot betöltöttétek, élt az egész, tehát nagyon tetszett. Gratulálok! Nagyon szépen köszönjük. Én a pályás széléről azt tudom mondani, hogy nem voltam semmilyen elődöntőn, semmilyen prekoncepcióm nem volt. Én úgy láttalak, ahogy amikor az első részben a Mamma Mia helyett a Mamma Miát adtad elő, nekem már az is tetszett. Tartsátok meg egymást, ne veszítsd el a fiút, semmiképpen, a gitár nagyon jól szól. Javaslom, hogy az első lemeznek, vagy az első nótának az a címe, hogy Toljuk. És akkor toljátok a továbbiakban is. Gratulálok, nagyszerűek voltatok. Nagyon szépen köszönjük. Nagy Ágnes és Nagy Barni következik, felkészül Metz Dorina és Olas Csaba. Well, I'm looking for freedom.
azt mondják, hogy eszelésen jó, én is azt mondom. Az, hogy nagyon jól énekelsz, az alap azért vagy itt. De az egyik, felejtsd el, hogy ő a nagy és okos báty. Tehát olyan aranyos, hogy én csodálattal nézem Bardina. Az odaig rendben van, csak amikor ő jött és ő zenélt, akkor te úgy megszűntél létezni énekesként a színpadon, te lettél a Hugica, aki jaj, de jó, nekem egy tök jó fejbátyám van. De ugye? De azt hiszem Egyházi Géza mondta ezt tavaly, nagyon sokszor használta ezt a szót, hogy ne légy civil a színpadon, hogyha előadó vagy. Úgyhogy nem majd ezzel még dolgoztok. De aranyos, teljesen jó volt ez így is, csak nyilván, hogyha most tudom én hova menni, de vinni mondjuk a Hugicát valahol tovább még haklizni, vagy ehhez hasonlók, akkor ezt megbeszéljétek meg. Köszönjük szépen! Gyerekek, ez nem csak, hogy eszelősen jó, ez jó. Remélem, hogy csak ti hallottátok, leolvastátok a számról. A következőt tudom mondani, ha nekem ilyen gitáros bátyám lenne, én nem is önnék tehetségkutatóba, hanem mennék, dolgoznék és keresném dőle a lé. A másik. Hozzád szólók Áginak hívnak, vagy Áginak, ugye? Január 21-e van a névnapot, nekem a születésnapot, már akkor egymásra tudunk gondolni nem sokára. Figyelj rám! Én nagyon szeretem a csinos és jó hangú és jó kiállású csajokat. Én gondolom nem egyedül vagyok ezzel így, hanem mögöttem is meg tudnak erősíteni az igazi pasik. Ide figyelj! Ha egy előadáson vagy bármikor legalább kétszer jelensz meg, tedd meg nekünk fiúknak, hogy változzál az öltözékedben. Tehát a lebernyeged, ami itt lóg rajtad, először megnéztük, nagyon jó, de most már uncsi. Valamivel egy kicsit dob föl, egy sapkával, egy kalappal, valamivel, vagy egy másik cipővel, javaslom, mert hogy nő vagy. Méghozzá ízig, vérig. A másik, teljesen egyetértek azzal, hogy amikor a tesó énekel, ráadásul a bátyám, akkor ne szerénykedjél. Akkor vagy mozogjál hozzá, vagy kapjál elő egy szájharmonikát, toljad, vagy vegyél elő egy kis csörgőt, vagy valamit találj ki, vagy táncolj. Vagy nézz úgy, ahogy kell, csak egyet ne csinálj, ne légy civil. Nem lehet. Főleg akkor, amikor ilyen baromi jó a produkció, ami ezt szívből gratulál. Dorina, felmersz jönni a színpadra olaszulra? Mersz Dorina következik, és Olasz Csaba, aztán jön Lingura Tibor és Lingura Diana. Elég már abból, hogy csak
nagyon jó volt. A dalnak akkor van vége, amikor vége van. Attól, hogy két gyertek előre egy picit. Ez az. Nagyon-nagyon szép kis duett volt, igazi duett volt. Köszönjük szépen. Ez olyan volt, mintha a nagy hegy tövében egyszer csak kinyílt egy kis virág, és ez a kis virág jól érzi magát a hegy árnyékában, és ez a hegy a végén átöleli ezt a kis virágot. Először bejöttél, mint hercegnő, beálltál ide, és már ennek örültem én, gondolom sokan vagyunk ezzel így, és ez a nagy hegy, aki melletted volt, ez óvott és féltett téged. És amikor ránéztél a nagy hegyre, ő visszanézett rád bölcsen, és azt mondta, hogy várj még, van időnk. Aztán megint ránéztél egy kicsit zavarba, ő ugyanazt üzente, várj még, van időnk, van időt, énekelj és sokat, és ilyen szépeket, mint most. Nagyon szépen köszönjük és gratulálunk. Lingura Tibor és Lingura Diana érkezik hozzánk, aztán Keszei Kamilla neve, de nekem fel van írva, duettpartnere viszont nincs megjelölve. Én beállok szívesen énekelni, csak akkor nagyon rossz lesz a délutánotok, és zaklatottan fogtok aludni. Lehet választani, vagy egyedül énekel, vagy velem. Szóval mindjárt jövök.